Jó estét kívánunk a nézőknek és vendégeinknek. Itt a Mindent vagy Semmit, az érdekes kérdések és értékes nyeremények játéka. Tartalmas szórakozást mindenkinek. Márta segítségével bemutatjuk játékunk fődíját, ezt a Citroën Saxót, amely a 9. győzelem után elvihető. Annak, aki pedig úgy dönt, hogy kiszáll a játékból, a Trezorból pontjai értékében az Erste Bank magánbankszámlát nyit és egy ATM kártyát ad. És most ismerkedjünk meg 3 játékosunkkal. Raskovics Pál geofizikus budakalászról, aki 8-szor játszik velünk. Számláján 6 győzelmével összesen 337.500 pont van. Kihívói: az előző adás második helyezettje Sólyom Sándor könyvtáros Sajó-Szentpéterről, valamint Pavjás István tanár Gyömrőről. És aki sohasem hiányozhat, a játékvezető Vágó István. Jó estét kívánok! Nagyon szépen köszönöm, jó estét kívánok! 6 győzelmen van már túl Raskovics Pál. Fantasztikus teljesítmény, bár a bajján álló Pavjás tanár úr is ment ennyit, ugye? Összesen. 7 egész pontos. 7? Nagy összecsapás lesz, és már Sólyom Sándor is maga mögé utasított valakit. Nézzük akkor, hogyan alakul ez a játék. Már is mutatom az első 6 témakört. GN. Nem volt, forró, iker, kalapos, és hol ír? Hol ír 1000? Na nézzük akkor, Pál ezt választotta. Somkuti Nándorné Szászhalombattáról mely nemzet irodalmi képviselőit hallják? Tehát melyik országban írtak? Ignácy Krasicki, Tadeusz Borovszki, lengyelek, így van. Tessék, Pál. Iker 1000. Iker szavakat keresünk, nyelvi játék. Lévai Mária Fonyódról. Hogy mondják azt iker szóval, hogy néha napján, nagy ritkán? Igen. No. Ahol nap. Hébe, hóba, hébe, korba, vagy így. Tessék, Pál. Iker 2000. Hogy mondják azt iker szóval, hogy pletyka, szóbeszéd? Lecse-pecse. Én azt másra ismerem. Nem, mendemonda. Igen, lecse-petyékről vannak mendemondák. Igen. Tessék, Pál. Iker 3000. Csupa ideg, nem tud egy helyben maradni. Izeg mozog, ez már viszont stimmel. Tessék, tovább. Iker 4000. Tehetetlen, gyámol, Teszetosza. teszetosza, tutyi-mutyi, ezek jó. Tessék. Nem volt 1000. Tábori Tibor Tiszatelekről. Ki nem volt Árpád-házi uralkodó? Gyorsan mondom. II. Géza, 3. András, 5. István, 3. László, 5. Béla. 5. Béla. 5. Béla nem is volt egyáltalán, igen. Tessék, Nem Pál. volt 2000. Ki nem volt Magyarország miniszterelnöke? Fokjenő, Bárdossy László, Venkheim Béla, Eszterházy Móricz, Szlávi József, Németh Károly. Németh Károly. Németh Károly államfő volt, így van. Tessék, Pál. Nem volt 3000. Ki nem volt az Egyesült Államok elnöke? James Garfield, James Knox Polk, Andrew Johnson, Howard Ohio, Ulysses Grant, nem mondom szép angolossággal, és John Tyler. Hát Howard Ohio-ról hallottak már? Nem tudom, ilyen nem volt. Tessék, Forró Pál. 1000. Elég forró a helyzet, érzem a levegőben. Kralicki Antalné Fonyódról, különböző fűtőberendezések. Egy kis technika, hogy mondják ezt? Helyiségek fűtésére való cserépből vagy fémből készült? Kályha. Kályha, így van, ennyire egyszerűen. Forró 2000. A központi fűtésnél használt fűtőtest? Radiátor. A radiátor, úgy van. Sándor, GN 1000. kezdődjön G-vel a név, és végződjön N-nel a név. Németné Balogh Gabriel a Zalaegerszegről. Francia filmszínész. Gaben. Gabin, Jean Gabin, G-vel kezdődik, N-nel végződik. Úgy van. GN 2000. Két változó mennyiség közötti kapcsolatot szemléltető ábra. Grafikon. Grafikon, igen, úgy van. Forró 3000. Főleg gazdag házaknál használt Kandalló. kandalló, úgy van. GN 3000.
Független állam Nyugat-Afrikában. Gabon. Gabon. Kitűnő. Így van. Tessék István. Forróból a 4000-est kérem. A városi gázvezetékből felhasznált gázzal működő zárt fűtőtest. Ez a konvektor. Tessék Pál. Nem volt 4000. Ki nem volt francia uralkodó? 6. Fülöp, 10. Károly, 17. Lajos, második. 17. Lajos. Így van, 16. volt, 18. volt, 17. Azóta keresi. Tessék, Kalapos 1000. Zajonszkowski Miklós Szexárdal gombafajtákról írt. Kalapos gombák. Melyik ez? Harangszerűen domborodó, később laposan kiterülő kalapja a világostól a sötét zöldig változó színű. Az alapja gumószerűen megvastagodott, hártyás bocskorú, ez részben a talajban helyezkedik el. A legveszélyesebb. Gyilkos galóca. Mérges gomba, gyilkos galóca. Úgy van. Kalapos 2000. Gomba szakértő is? Nem Pál. A kalap eleinte majdnem gömb alakú, zárt, és az egész gomba ebben az állapotban üstdobverőre hasonlít. A gomba tönkén vastag elmozdítható gyűrű marad meg. Őzláb. Nagy őzláb gomba, igen. Elképesztő, bravo, tessék. Na még egyet. Kalapos 3000. Jellemző, hogy a rendszerint apró gombák szárazság idején összezsugorodnak, nedves időjáráskor viszont újra megduzzadnak. A kalap nagyon vékony húsú, egymástól távol álló lemezű, ma mintegy 30. Azt hiszem a szegfű gomba. Igen, valóban. Pál, le a kalappal. Nemes József Orosházáról. Mátyás király átengedte a várost és környékét harmadik Frigyesnek, hol járunk tehát. 1532-ben a vár 800 védője 25 napig állta Kőszegen. az ostromot Kőszegen, így van István. Jurisics Miklóst idéztük egy pillanatra, tessék parancsolni. A 17-est kérem. Itt 5000 pont van Istvánnak, de Pálhoz érkezik Márta már is. Ennek a botmixernek különleges tehetsége van ahhoz, hogy a munkájával hatalmas kavarodást okozzon. Ára 5990 forint. Semmiféle kavarodást nem szeretnék okozni, viszont nagyon örülnék, hogyha Pál megvásárol ezt a botmixert, hiszen annyi minden hasznos segítséget nyújt a konyhába. Rengeteg hasznos segítséget nyújt azért is, mert tudom, mert van ilyenünk, ez az egyik. Súlyos ellenérv, a másik pedig a ponttábla, úgyhogy ne haragudjon és ne tekintse visszautasításnak, de nem vagyok képes. Másnak nem nagyon tekinthetjük, mint visszautasításra, de hát képtelenek vagyunk ezt tudomásul venni. Hát akkor folytatjuk a második fordulóval, már is. Sólyom Sándor Sajó-Szentpéterről érkezett hozzánk, könyvtáros, és választ a következő 6-ból. Előre-hátra, talpalávaló, ugyanabban jeles, rendező, székely és rövid hely. Rövid hely 8000. De szépen indít Selmecini Hóri Éva Gödről, 3 betűs magyar helységnevek. Rövid hely már, mint a nevüket tekintve. Község Vas megyében legjelentősebb műemlék a Ják. Ják. Úgy van. Tessék, Sándor. Rövid hely 6000. Ezen a településen található az Ybl Miklós tervezte romantikus stílusú templom és az egykori Károlyi kastélyban berendezett egykori gyermekváros. Fót. Fót, így van. Tessék, Pál. Előre-hátra 4000. Varga Gergely Kaposvárról. Kicsit komplikált játék. Történelmi események évszámaival játszunk. Az első dátum visszafelé olvasva kiadja a másik dátumot. Melyik ez a szám? A Yorktowni csatával véget ér az amerikai függetlenségi háború, és ebben az évben adja ki II. József türelmi rendeletét. Fordítva, a Versailles palota tükörtermében első Vilmos vezetésével megszületik a német birodalom. 1781, illetve 1871. Mondtam, egy kicsit nehéz. Tessék, Pál. Ugyanabban jeles 4000. Már el is vettem a kedvét tőle. Szántógyörgyi Dunajvárosból ugyanabban a sportágban jeleskedtek, de melyikben? Pelle István, Pataki Ferenc, Boris Sahlin, Vera Csaszlavszka. Torna. Tornában, így van István.
Tessék. Ugyanabban jeles 6000. Lesek Drogos, Csík Tibor, Kovács István, Gedó György, Ökölvívás. ökölvívásban, így van. Tessék István. Ugyanabban jeles 8000. Bökfi János, Naim Szulejmanoglu, Súlyemelés. súlyemelésben, így van. Tessék Sándor. Rövidhely 4000. Észak-magyarországi város volt kohászati központ. Óz. Ózd, így van. Tessék. Ugyanabban jeles 2000. Vagy 10 000. Asbót József, Ilien Asztáze, Tenisz. teniszben, úgy van. Talpalávaló 4000. Nem meri a 10 000-est kikérni. Duruc Istváni Nyíregyházáról különböző cipőfajták. Már az ókorban is viselték, egyszerű lábbeli, Saru. saru, így van. Tessék át. Rövidhely 2000. Pest megyei város a Duna bal partján, itt a Vác. Vác. Igen. Talpalávaló 2000. Puhanyagból készült kényelmes otthoni lábbeli. Papucs. A papucs. Ennyi az egész, igen. Talpalávaló 6000. Az indiánok bőr Mokaszín. bocskora, a mokasszin, úgy van. Hú, de jön fel Sándor. Ugyanabban jeles 10 000. Ezen már múlhat valami. Bernard Hinault, Laurent Fignon. Kerékpár. Kerékpározás, úgy van. Előre-hátra 2000. Évszám. Odoaker vezetésével germán zsoldosok megdöntik a nyugat-római birodalmat. Vissza. Az arabok kezdik ostromolni Konstantinápolyt, de 7 év alatt sem döntik meg. Hát a nyugat-római birodalom bukása 476, illetve 674. Sándor vezet. Húha. Előre-hátra 6000. Meghal Augustus császár, a római birodalom úgynevezett ezüstkorának kezdete. A másik, Rómában meggyilkolják Caligula császárt, utódja a pretoriánus őrség által kikiáltott Claudius. 14, illetve 41. Sándor. Rendező 2000. Veszelák Péter Budapestről, ki a rendezője a következő filmeknek? A Menderli ház asszonya, Szédülés, Forgószél, 30... Hitchcock. Hitchcock, így van. No, Sándor. Rendező 4000. Az éjszaka, napfogyatkozás, vörös sivatag, nagyítás, Zabriskie Point, Fellini. Antonioni. Sándor, na még egyet. Székely 2000. Híres Székely vezeték nevű emberek, ha tudták volna. Szabó László Miskolcról. Olimpiai bajnokság. Székely Éva. Székely Éva, így van. Na és most hol járunk? Kenyeres Sándor Nyíregyházáról. Az afrikai ország exportjának 70%-a földi mogyoró, illetve az ebből készült termék. Jelentős bányakincse a foszfát. A középkor elejétől először a Gánai Királysághoz, majd a Mali Birodalomhoz tartozott. Az európai gyarmatosítás során az Atlanti-óceáni partvidékeit már a 17. században meghódították a franciák. 1895-ben Francia Nyugat-Afrikához csatolták. 1960-ban vált függetlenné. Az ország a Párizs-Dakar rali célállomása. Szenegál. Szenegál, igen! Igen. Sándor válasz. Micsoda fordulat. Tessék. 18-as. Nézzük a 18-et. Ott is 5000 pont van Sándornak. Önhöz érkezik Márta. Egy ilyen órás rádió nem csak pontosan tudja az alvás és az elalvás közötti különbséget, hanem időben fel is ismeri. Ára 6290 forint. Azt hiszem kellemesebb egy ilyen órás rádióra ébredni, mint egy csörgő órára. Sándor, mire ébred? Csipogó órára Csipogó ébredek. órára? Hát az sem olyan jó. Egyébként óra nélkül is mindig fel tudok ébredni időben, de az csak biztosan Ez kedvéért csodálom. van mellettem. Na, hogyan dönt? Hát Kedves szívesen Sándor. megvásárolnám, Igen. ennek ellenére nem teszem. Félek, hogy a villámkérdések során Egy villámkérdést Elapad. adjon érte. hát nem. Nem.
Egész egyszerűen nem. Nem. Így megyünk tovább, borzasztóan izgalmas következő forduló lesz. Nézzék meg. Hát igen, nem? Ez rendben is van. De miért van itt a televízió? Innen a te lakásodból szerződtem át a végbe, csak akkor még Székely Gábor volt a házmester. Te mit tudnál kellemetlen kérdezni a picitől? Én nem szeretnék kellemetlen kérdezni. Azt mondta, hogy jöjjünk föl hozzád, érezzük jól magunkat. Miért kell ott kellemetlen kérdezni? Azért, mert itt vannak a tévések. Kérdezett valamit. Hát ez mind arra vonatkozott, hogy én normális vagyok-e. Hiú vagy, Andris? Fiú vagyok? Na, eljönnek. Én ott leszek. Az új színházban. Jó estét kívánok, este 10-kor, Jó estét Magyarországban a tények után első témánk, hogy a kormányzati jóslatok ellenére egyre inkább begyűrűzik hazánkba az orosz gazdasági válság. Ma már ezreket fenyeget a munkanélküliség, elsősorban a gyógyszer és a konzerviparban. Ma este bemutatjuk a legifjabb magyar búvárt is. A 14 éves Andrisnak már vizsgája is van, a mélyből felhozott első nagyobb fogása pedig egy autóroncs volt. És szó lesz a magyar futball pozitív fejleményéről. Jó csapatok még nincsenek, az igaz, de ígéretes civil kezdeményezés van. Megalakult a hajléktalanok első csapata. Este 10 órakor tehát jó estét Magyarország, tartsanak velünk! Dr. Szabóné Herke Paula Szigethalomból kitűnő játékosunk és nagyszerű kérdéseket írt, az ő kérdései következnek. Az óra indul. Ki írta az Utazás a Holdba című regényt? Verne Gyula. Verne Gyula. Hogy hívják a juhok istállóját? Akolnak. Hol volt Fogoly Zsigmond király? Siklóson. Ki tervezte a Nemzeti Sportuszodát? Hajós Alfréd. Ki rendezte a Szállakakuk fészkére című filmet? Milos Forman. Mi Sri Lanka fővárosa? Colombo, helyes. Ki volt az etológia megalapítója? Konrád Lorenz, helyes. Hogy hívják a baszk szeparatista szervezetet? ETA-nak. Kinek az operája a Matissa festő? Hindemithé, igen. Az Európai Labdarúgó Szövetség nemzetközi rövidítése? UEFA, úgy van. Milyen mérték a röv? Hosszmérték. Ennyi az egész, igen, hosszmérték, helyes. Hol működött Tessedik Sámuel, melyik magyar városban? Szarvason. Melyik állatot nevezik ájtatós manónak is? Imádkozó sáska. Ez így van, 64 000-rel. Solyom Sándor, Sajó-Szentpéteri könyvtár. Megnyerte a játékot. Köszönöm szépen. Második lett Pavjás István, gyömrői tanár úr. És hát amire a fogadóirodák nem adtak volna semmilyen oczt, Draskovics Páltól búcsúzunk. Ő lett harmadik. Egy nagyon nagy tapsot kérnék szépen Pálnak. Már talán már is adja a társasjátékot, pedig azért még egy dolog hátra van, hogy elmondjam, hogy ki nyerte a legtöbb pontot ebben a játékban. 21 000 pontot ebben a fordulóban Pavjás István tanár úr, ezért az Erste Bank a magánbank számlájára 10 000 forintot utal át, és az ATM kártyájával már is hozzájuthat. Gratulálok! És hogy micsoda teljesítmény volt ez Sándortól, csak azt tudom mondani, hogy ön választja ki a nyertesét a Nemzeti Üdülési Szolgálat 25 000 forintos üdülési csekkjének. Ki legyen az, Sándor? 10-es. Na nézzük. Somkuti Nándorné. Gratulálunk, és a többieknek is köszönjük szépen a kérdéseket. Én a magam részéről nem találok szavakat, kedves Sándor, hogy mennyire gratuláljak. Ez egy őrült teljesítmény volt.
Nem haragszik, ha azt mondom, hogy váratlanul, de már is mondom, hogy mi a választása. 64 000 forint az Erste Bank széfjéből az ön magánbankszámlájára, Sándor és az ATM kártyával már is hozzájuthat, vagy tovább Citroën Saxo felé. Talán kicsit meglepő a válaszom, de úgy döntöttem, hogy egy ilyen rövid játék után is, de megállok. Sándor. Úgy érzem, hogy olyan tudás és gyorsaság nincs bennem, hogy az autóig eljussak, és úgy döntöttem, hogy ezt a kis összeget is megbecsülve, de nem játszom tovább. Annyiban nem értek önnel egyet, hogy ez nem kicsit meglepő, ez nagyon meglepő. De ha így döntött, Sándor, használja fel jól az összeget. Köszönöm és még egyszer mondom, nagyon nagy teljesítmény. Sajnáljuk. Fabiás tanár úr tehát 2 új játékossal játszik legközelebb a viszontlátásra. Önt is várjuk, ha indulni kíván az autóért. De akkor is szívesen látjuk, ha csak arra kíváncsi, mások hogyan állják meg a helyüket a kérdések záporában. Jelentkezzen címünkön játékosnak vagy nézőnek, és nyerje meg ezt az autót, vagy gazdagodjon új tapasztalatokkal. Viszontlátásra holnap. Most pedig következik a Jó estét Magyarország. Csak rájuk ijeszt.